Ó, Atya István, szeressétek az öregeket! Nagyon szépen kérlek titeket! Szeressétek az öregeket! A reszketőkezű őszapákat, a hajlott hátú, jó anyákat, a ráncos és eles kezeket, az elfűkült, sárkott szemeket! Én nagyon kérlek titeket, szeressétek az öregeket! Simogassátok meg az eres fejeket, csókoljátok meg a ráncos kezeket! Öleljétek meg az öregeket, adjatok nekik szeretetet. Szenvedtek ők már eleget, a vigasztalóitól kivegyetek. Én nagyon kérlek titeket, szeressétek az öregeket. Hallgassátok meg a panaszokat, elnyítsétek meg a bánatokat. Legyen hozzá a szép szavatok, legyen számunkra mosolyatok. Én nagyon kérlek titeket, szeressétek az öregeket. Ők is sokat küzdöttek értetek, amíg ti fölnevelkedtek. Fáradtak ők is eleget, hogy boldogok legyetek. Azért én kérlek titeket, szeressétek az öregeket. Majd az örök szeretet elhitőket közületek, mi foglaljátok el helyüket, mert ki lesztek majd az öregek. És mindazt, amit nekik tettetek, azt adják nektek a gyerekek. Azért előre intelek titeket, szeressétek az öregeket. Nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm minden meghívott vendégünket a mai rendezvényünkön, mint magam is a Korsfej képviselőtársadatnak a nevében. Örülök, hogy egy szép számon eljöttek el a mai rendezvényre, meg is tehát a fúdolatónunk. Egy-két gondolatot szeretnénk is az adventhez is hozzáfűzni. Picit rendhagyó módon kezdtük ezt a mai idősek napi rendezvényt, de szeretném, hogy a plébánosok is mondta be, hogy hagyományt teremteni, hogy évről évre én már egyik koszorúval, és a gyertyának a meggyújtásával emlékezni meg, és pedig most magunk téve az Adventnek a üzenetét. Ebben az évben, egyvetően három vasárnapon szeretnék egy ünnepélyesen gyertyagyújtást végezni vasárnap esténként, 5-6 óra magasságában, amire szintén szeretettel várunk mindent a falu lakosságából. Megpróbáljuk egy külsőt is össze, hogy ünnepélyesebbé tegyük ezt a gyertyagyújtási ceremóniát. Kívánom Önöknek, hogy az adventi gyertya szimbolikus jelentése, a hit, remény, szeretet, öröm kísérje Önöknek a mindennapjait, de csak ezekben a napokban, amikor az idősekre emlékezünk, az időseket ünnepeljük, hanem az év minden napján. Ilyen kis közösség, mint a mi falunk is, szerintem így tudjuk majd fennmaradni hosszabb távon, ezeket az eszméket magunk nyilván tesszük. Aminek tényleg egyik sarokpontja idősek iránti tisztelet, szeretet. Megköszönöm Önnek is a figyelmet, a mai délutánhoz nagyon jó szórakozást kívánok Önöknek, műsorunkat fogadják olyan szeretettel, hogy a Korsfej gyerekek készültek rá. A gyerekek műsora után Gerbe Tulik művésznő ad egy zenés műsort Önöknek, utána elfogyasztjuk a uzsonát, ebédet, és utána még a szelestei asszonyok egy vidám zenés műsort fognak még adni az Önök tiszteletére. Akkor még egyszer köszönöm mindenkinek, hogy eljöttek erre a szép rendezvényre, jó szórakozást kívánok mindenkinek! Én elkezdtem mondani, mivel zenés műsor lesz a mai napon, Tatár András barátnak, hogy a zenét szolgáltatja vagy. Hallják rá, az állásfontom, az nem csak a húzni, de a kényi, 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 a kény
Csak hogy az első hites uram nem volt meg. Nem, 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 n
sebes nyílt. Szép jó napot kívánok mindenkinek, hölgyeim és uraim! Én Gerber Judit vagyok. Mert engem talán kevesebben ismernek, de azt hiszem, hogy édesapámnak nem kellett bemutatkozni a senkinek. Igen, hát most már 11 éve lesz, hogy nincs köztünk, de most nem ezért jöttünk, hanem azért jöttünk, hogy egy kicsit köszöntsük az időseket, meg azért mégiscsak már a karácsony is így közel van, úgyhogy hoztam én ilyet is, olyat is, remélem, hogy tetszeni fog. Először engedjenek meg nekem egy olyan idézetet, amit azt hiszem, hogy mindannyian ismernek, mindannyian már nagyon sokszor hallották. Én most mégis azt kérném, hogy fogadják jól a szívükbe, és ez Exupérynek a Kisherceg című állítólagos meséjéből való, és azért mondom, hogy állítólagos, mert jó azt felnőtt fejjel újraolvasni. Sok bölcsesség, meg sok okos gondolat van benne, úgyhogy aki nem olvasta az utóbbi 10 évben, azt tegye meg most így karácsony előtt igazán kellemes olvasmány. Tessék, itt a titkom. Nagyon egyszerű. Jól csak a szívével lát az ember. Ami igazán lényeges, az a szemnek láthatatlan. Ami igazán lényeges, az a szemnek láthatatlan. Ismételte a kisherceg, hogy jól az eszébe vésse. Az idő, amit a rózsádra vesztegettél, az teszi olyan fontossá a rózsádra. Az idő, amit a rózsámra vesztegettem, ismételte a kisherceg, hogy jól az emlékezetébe vésse. Az emberek elfelejtették ezt az igazságot, mondta a róka. Neked azonban nem szabad elfelejtened. Te egyszer és mindenkorra felelős lettél azért, amit megszelidítettél. Felelős vagy a rózsádért. Felelős vagyok a rózsámért, ismételte a kisherceg, hogy jól az emlékezetébe vésse. Hambaró cigaretta vég, nem kell ez a mikrofon, ugye? Ül a hangtálcán, csendben végigig, kis cigaretta, te hidd nekem el, engem is csak még bedobtak el. Voltam én boldog lángoló, bíbor piros hajtam, csókra csábító, most a szobámban magam vagyok én, s merengek a múltak ütemén. Hittem néked, s ezernyi csókban égett a nyár. Égben, szívben azóta ősz van, már későre jár, az én időm lejár. Hangvaló, kis fehér parázs, megremen a szívem, úgy veri a láz. Nyugszik a tánca, ha most verem én, az ő sorsa pontosan enyém. Zene szól az égben már valahol, ahol fenn az égen jár. Szívem, mint az express, úgy zavatol, állomásnál majd megáll. A szív az mindent nem bírhat el, holnap már az sem fáj. Ha szembe jössz, és nem is szólsz én hozzám. Hangvaló cigaretta vég, ül a hamutálcán, csendben végig. Kis cigaretta, te hidd nekem el, engem is csak még bedobtak el. Voltam én boldog lángoló, bíbor piros ajtam, csókra csábító. Most a szobámban magam vagyok én, s merengek a múltnak ütemén. Hittem néked, s ezernyi csók,
van égen a nyár. Égben, szívben azóta ősz van, már későre jár, az én időm lejár. Hangadó kis fehér varázs, megremeg a szívem, úgy veri a láz. Nyugszik a tálca, hangveremény, az ő sorsát pontosan elé. Meg a parazsak elhamvadnak, de azért mégis azt hiszem, hogy az optimizmus az az idő múlásával nem hagy el mindenkit, ugye? Kreviczky Gyula írt erről egy nagyon jó kis verset, aminek az a címe, hogy lehet még egyszer 20 éves. Tegye fel a kezét, aki lenne még egyszer 20 éves. Hölgyeim, jó, én 30 fölött tudok. Kreviczky Gyula, lehetnék még egyszer 20 éves. Lehetnék még egyszer 20 éves. Ábrándozó, magam csaló, csak álmom lássa rózsakertnek, lehet szemétdomba való. Csak lejjen meg túlszíne álmot, s higgyen tündérlánynak, kiférhez sohasem egy, kivéve hozzám. Lehetnék még egyszer 20 éves. Lehetnék még egyszer 20 éves. Tűzes, rajongó, hévteli, tudnék hazáért lelkesedni és szélmalmokkal küzdeni. Hinném, hogy győz még az igazság, s nem boldog más, csak az erényes. Bíznám önzetlen, hű szívekben, lehetnék még egyszer 20 éves. Lehetnék még egyszer 20 éves, élnék tavaszban nyár előtt, s járnám nem a kasszált, kiégett, de a még illatos mezőt. Találkoznám egy kisleánnyal, szeme sugárzó, ajka édes, ki csókot kapna, csókot adna, lehetnék még egyszer 20 éves. Lehetnék még egyszer 20 éves, nem mivelnék egyebet, mint bűrítgetném könnyű szívvel, kéj a te habzó serleget. S egy nap megint csak észrevenném, hogy az ifjúság kurta, véges, és meghervadnék, meghajolnék. Lehetnék bár 120 éves. Hoztam még egy dalt, ami viszont arról szól, hogy teljesen biztos, hogy hányszor vagyunk, hány évesek. Az egy nagyon fontos dolog, hogy amit már egyszer megtettünk, azt ne bánjuk meg. Nem bánok semmit sem.
Remélem, nem haragszanak meg, hogyha így ebben az utolsó pár percben egy kicsit már a karácsonyra készülünk. Juhász Gyula, karácsony felé. Szép tündérország támad fel szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet, ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s mit az élet vágott. Behegeztem a sebet a szívemben, s hiszek újra égi szeretetben, ilyenkor decemberben. S ha valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületben. S ne csak így, december. Rendhagyó módon még mindig a karácsony jegyében egy gregorián dallammal búcsúznék, ami a 302. református dicséret, és ezzel kívánnék nagyon szép délutánt, nagyon jó szórakozást a nap hátralévő részére, a lehető legjobbat és szépet, amit a műsor elején elhangzott erdélyi népdalban kívánni lehet, azt őszintén kívánom mindnyájuknak, és most kívánnék nagyon boldog, békés és áldott ünnepeket, és egy nagyon boldog új esztendőt. Ó, németnek megváltója, jövel szűznek szent magzatja, mert mindez világ csodája, Istennek szűzőn lett fia. Dicsőség legyen atyának, és egyetlen egy fiának, szent lélek elegyedemben, most és mindörökké, amen. Nagyon boldog ünnepeket!
félvert és remegőlés. Mentésre ingatag, tartásnak nem elég, hegyen át, síkon át, kinyújtom te felé. Tisztelettel köszöntöm kedves vendégeinket Ápril Lajos soraival. Fogadják szeretettel a Szelestei Asszonyok műsorát. Jó szórakozást és szép estét kívánok! Macarena, que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Que tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena.
néhány csillagot, mint tortán a gyertyát, hát csak ne sirassatok. Figyelj, ha egyszer meghalok, némák legyetek, szótlanok. Ha temettek, ne földeljetek, szóval nem értassatok. Figyelj, ha egyszer meghalok, könnyek nélkül búcsúzzatok. Ha ismertetek, megértitek, ha nem, minek hazudjatok. Figyelj, ha egyszer meghalok, három edénybe rakjatok, szétosztván az isteneim között, gyermekeimnek adjatok. Figyelj, ha egyszer meghalok, ők érteni fogják, mire gondolok, és ott adnak a szélnek engem, ahol a leginkább boldogok. Figyelj, ha egyszer meghalok, vidámak legyetek s boldogok, örvendjetek a tudásért, hogy én már jó helyen vagyok. Figyelj, mert egyszer meghalok, de most kellenek a szép napok. A törődés, a tiszta gondolat, őszinte szeretet, társulat. Mert a szívem még hallod, még eleven, még dobog. Most kell, hogy szeress, mert most még élek. Most örülök a virágnak, ha kapok. Most még figyelsz rám, mert most még itt vagyok.
Hirdetni vígan szerteszét, hogy élni jó, hogy élni szép, ha fogják az ember kezét. Egy szép reggelre gondolok, és mosolyok, és meghalok. Kék lesz az ég, ragyog a nap, megyek sötét fenyők alatt, kezemet fogja holt apám, s megszólal egy rigó a fán. Azt mondja majd az a rigó, hogy élni szép, hogy élni jó, hogy élni jó, hogy élni szép, ha fogják az ember kezét. Yeah.
egy valaki. Az ágyúgy. Oh.